I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a Sziasztok! Ebben a videóban egy Seat Leont szeretnék nektek bemutatni, ami spanyolul oroszlánt jelent. Nem is akármilyet, hiszen ez egy Cupra R, azaz 265 lóerő, 350 Nm és 6,260-100-on. Nem húzom tovább az időt, jöjjön az intro! I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. A Seat Leon egy kompakt hatchback, ami a Spanyolországban tátó León nevű városról kapta a nevét. Az első generáció 1999-ben jelent meg, ezt a második generációt pedig 2005-től 2012-ig gyártották Spanyolországban. 2020 óta a negyedik generáció legfiatalabb Leon, legalábbis 2023-ban, amikor ez a videó készül. A sportosság belépő szintjének számít az FR, a Formal Racing szavak rövidítése, amit lehetett választani 211 lóerős benzin, illetve 170 lóvas dízellel. Ezután jön a Cupra, ahol ugyanez a benzinmotor dolgozik, csak 240 lóerős teljesítménnyel, a csúcson pedig a 2009-ben megjelent Cupra R áll, ahol a motorvezérlés és turbonyomás módosításával 265 lóerőt tudtak kinyerni. A Cupra szó a Cup és Racing szavakból keletkezett, ami a 96-tól 98-ig tartó rally világbajnoki győzelmeket követően jött létre. Először az Ibizából építettek 2 literes, 150 lóerős Cupra modellt, és egészen 2018-ig a legerősebb Seatok kapták meg ezt a nevet, míg végül a Volkswagen külön automárkát nem csinált a Cuprából. Az elejét megnézve, szerintem nem sikerült olyan jól, de ez csak az én véleményem. Ide tesszük az első, illetve a harmadik generációs Leont összehasonlításképpen. Én azt látom, hogy meredekebben jön fel a motorháztető, így az eleje rövidebbnek tűnik, mint amilyen. És ha tovább nézzük, akkor indokolatlan nagyméretű lámpákat, és a formavilágban sehogy se beleillő hűtőrácsot találunk. Így az egész autó eleje inkább egy egyterűhöz passzolna. Mondjuk egy altához. Oldalról nézve meglepően keskeny ablakokat látunk, az alattuk lévő nagy felületet pedig egy lassan ereszkedő ívvel törték meg. A hátsó ajtók kilincsei felkerültek az ablakok közé, hasonlóan a 147-es, illetve a 156-os alfákhoz, amiket szintén Walter de Silva tervezett. Amennyire nem találták el az elejét, annyira jól néz ki a hátulja, ez az alsó bevágás, keskeny lapos lámpák, illetve a széles hátsó ablak mindazt az imidzset igazolja, hogy ez egy sportos autó, a sportos autók pedig szélesek és laposak. Kívülről a slipperézés kelti, hiszen alig tér el valamiben a kevésbé sportos vagy alapmodellektől. Hátul is csak egy kipufogót találunk. A külső módosítások a nagyobb, 19-szoros kerekekben, új színvariációkban, illetve más első és hátsó lökhárítóban ki is fújtak. Persze ott vannak a kisjárlogók is, amelyek minden szögből könnyen észrevehetőek. Na és tudjátok-e, hogy mi jobb egy Cupránál? Hát 2 Cupra. Lefogadom, hogy erre nem számítottatok. Egy kis érdekesség, mindkét autó Münchenből jött, 1 hónap, illetve 3000 km különbség van köztük. Valószínűleg így egy gyártósoron is készültek. Hosszúsága kicsit több mint 4,3, szélessége 1,8, magassága 1,5, tengelytávja pedig 2,6 méter hosszú, hogyha a matematika szabályait követve kerekítünk. Saját össztömeg 1375 kg, de ebbe elvileg belekalkuláltak egy 75 kg-os sofőrt is. Ülések szempontjából ugyanazokat a kagylóüléseket találjuk, mint a sima Cuprákban, ahol középen alkantarával vannak bevonva, illetve oldaltartásuk is feszesnek mondható. A műszerfal tervezése során igyekeztek a mérnökök minél kevesebb szimmetriát meghagyni, ennek az eredményét láthatjuk itt most. A mutatók alapállásban lógnak, onnan indulnak neki különféle információt adni nekünk. A sebességmérő 300-ig van vonalkázva a Cupra R-ekben, de a végsebességüket 250 km/h-ba szoftveresen limitálták. Extrákkal is el vagyunk látva, 4 elektromos ablak, multikormány, kétzónás klíma, multimédia, AUX és USB bemenet, pohártartó, alumíniumpedál, parkolódar, guminyomás ellenőrző rendszer. De van tempómat is, ha tartani akarjátok a tempómat. Leon, képzeld, azt hiszem beléd szerettem.
Tudod, nekem te vagy az első. Honnan tudod, hogy ez szerelem, amíg nem voltál szerelmes? Onnan, hogy érzem. Hol? A gyomromban. Egyébként, ha úgy használom a hátsó sort, ahogy kellene, akkor a 180 centimmel tök jól elférek. Van egy 8 cm-em fejtérbe, illetve 4 cm a térdem előtt. Hátul sok mindent nem találunk, 2 lámpát, illetve egy kis rekeszt. Csomagtartója 341 liter, de ha ledöntjük a hátsó üléseket, akkor akár 1166 litert is kinyerhetünk. Van itt oldalt egy háló, illetve 2-2 rögzítőfül, és természetesen alul egy mankókerék, ami még mindig jobb, mint egy defektjavító. Elől 345 mm-es tárcsákat találunk, egy dugattyús féknyergekkel, amik igencsak harapnak. Jól megy a Akarok olyat is csinálni, hogy hoppá, de harap a fék. Nagyon fog. A Seat Leonok eladásából szép számokat produkált. 2006-ban adták el a legtöbb második generációs Leont, egészen pontosan 126.511-et. A 2008-as pénzügyi válságot az egész autóipar megérezte, nem volt ez másképp a Seatnál sem, az eladott autók száma 30%-kal esett vissza. A 265 lóerő mellé 350 Nm társul, így az autó 6,2 alatt éri le a 100 km/h. De ha nem ez a célunk minden piros lámpánál, akkor akár 10 liter alá is bevihetjük a fogyasztást. Teszteltünk már hasonlóan nyomatékos dízelautót, ha érdekel, akkor kattints ide. A tank mérete 50 literes, így akár 500 km-t is emeltünk 2 tankolás között. Nem csak a motoron fejlesztettek, a 6 fokozatú kéziváltót is megerősítették, dupla szinkrongyűrűt kapott a rizikósabb fokozatoknál, illetve 6 mm-re rövidebben jár a korábbihoz képest. A futóműn is keményítettek, elő 35, hátul pedig 30%-kal vették feszesebbre a rugózást, és a sima kuprákhoz képest is kapott még egy 3 mm-es ültetést. És ez bizony időnként megnehezítheti a közlekedést egyes helyeken. Az első 2 kerék közt félúton találunk egy XDS nevű elektronikus perdifit, amely abban próbál segíteni, hogy a motortérben lévő erőtöbbletet le tudjuk vinni a talajra. Mindezt úgy, hogy fékezi az elforgó kerekeket, ezáltal is jobban fogyasztva a tárcsákat, illetve a betéteket. Az autóban 6 légzsák található, 2 elől, illetve 2-2 az A és B oszlopokban. Felnőttek és gyermekek védelmére 4-4, gyalogos védelemre pedig 3 csillagot kapott. Frontális ütközés során a sofőr szempontjából a térd és combcsontok sérülékenyebbek a műszerfal kialakítása miatt, de oldalsó ütközést nézve megkapta a maximum pontszámot. Formatervezője Walter Maria de Silva volt, aki kezdetben a Fiatnál és az Alfa Romeo-nál, majd később a 2000-es évektől a Volkswagen csoporton belül dolgozott elég sok autó megalkotásánál. Jelenleg a Walter de Silva Shoes női prémium lábbeli márka vezérigazgatója, valamint a Sigfo formatervezési részlegének alelnöke, ahol nagy teljesítményű elektromos sportkocsikat terveznek gyártani. Végül is 2023-ban mi mást akarnak az emberek? I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Cupra R-ekben egy ilyen 2 literes soros 4 hengeres turbos benzinmotort találunk, amely a 260 lóerejét az első kereken keresztül próbálja talajra vinni. De ha valaki ezt keveselné, a motorból további tartalékokat is könnyen kihozhatunk, hiszen készült 310 lóerős limitált verzió is. Ugyanezt a TSI motort találjuk meg az Audi S3-ban, a Golf R-ben és a Scirocco R-ben. A WTCC-ben is versenyeztek ilyen második generációs Leonokkal annak idején, de azokba 2 literes dízelt raktak, amelyeket szintén 260 lóerejéig húztak fel.
Konkurenseinek a Focus ST-t, a Golfert és a Megane R-t szokták felhozni, de nem szabad elfelejteni, hogy a Cupra R mögött egy teljes értékű 5 ajtós családi autó van, normális csomagtérrel, illetve megfelelő fej- és lábtérrel. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, köszönöm a tulajnak, hogy kölcsönadta az autóját, és köszönöm Bárkának az operatőri és vágói munkáját. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, lájkoljátok, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok! Ja, és ha erre tudtok szópoint, akkor írjátok le kommentbe. Ez a szél. Vajon a Passat szél?